Kevesebb méz lesz idén, idén szinte egyáltalán nem lesz repceméz, akácmézből pedig a tavalyi termés egyharmadára lehet számítani. Kiemelkedő számok az ingatlan piacon, a vásárlóknak nagy segítséget jelent a családi otthon teremtési kedvezmény, illetve az 5%-os áfa kedvezmény. Ma van a Vörös Kereszt világnapja. A megyében nem csupán a véradás szervezése és a szociális segítségnyújtásra terjed ki a szervezet feladata, hanem többek között anyaotthont működtetnek és különböző képzéseket is tartanak. Idén szinte egyáltalán nem lesz repceméz, akácmézből pedig a tavalyi termés egyharmadára lehet számítani. A Kölcsei Televízió híradóját látják, köszöntöm Önöket! Bár a repce számára ideális volt a téli és a tavaszi időjárás, azonban a rekordgyorsasággal érkező nyár és a hirtelen elvirágzás miatt a méhek a saját túlélésükhöz szükséges virágport is alig tudták begyűjteni. Az akác virágzása is rekordgyorsasággal zajlott. A virágok lassan eltűnnek a fákról. Már csak foltokban virágzik a repce gyulatanya határában. A hirtelen jött nyárias hőség, a csapadékhiány és a közel egy hete tartó forró szél miatt a méhek szinte képtelenek voltak felszállni és begyűjteni a virágport. A repce virágzása a szokásosnál 8-10 nappal korábban kezdődött, és rekordgyorsasággal véget is ért. A tavaly enyhetér miatt rendkívül jól terelt át a repce, ez egészen áprilisig elmondható. Áprilistól viszont jött most ez a iszonyatos nagy meleg, illetve ez az eső nélküli időszak, és most már a repcét is fogja, tehát is megsínlette a repce ezt a kegyetlen időjárást. Elmondani annyit, hogy az enyhe télnek következtében semmi kipusztulás nem volt, vadállomány nem pusztította, csak most már egy eső kéne, illetve hogy ez a szél ne fújna már állandóan. Hok József, a Nyíregyházi Méhészek Egyesületének elnöke azt mondta, a méh családok nem voltak felkészülve a hirtelen jött nyára, sőt, idén már 3 tavaszi időjárást is megéltek. A kaptárok élete így teljesen felborult. Az első 3 hónap változékony időjárása miatt nem tudták, hogy a még tartó télhez, vagy inkább az érkező tavaszhoz alkalmazkodjanak. Március végétől mondhatnánk, hogy tavasz volt, de nem is tavasz, inkább már nyár. 2 hét alatt az összes gyümölcsvirág levirított, sőt elkezdett a repce virítani, amire a méh családok nem voltak felkészülve. Úgy, mint téli méhek előregednek, a tavaszi gyűjtőméheknek nem volt meg, vagy se nem volt az utánpótlás meg, kis egyetszámmal, kevés dolgozó mével indultunk a tavasznak valójában. Ez, ami nagyon befolyásolta a repcetermést is, a családok fejlődtek rajta, de igazából elvehető mézet nem adott a repce itt megyénkben, de azért a többi megyére is az a jellemző, hogy sehol nem volt a felkészülve a családok. A mély családok fejlődése megindult, viszont a túl meleg időjárás, amit azért igazából felborított mindent május elejé, vagy majdnem azt mondhatnánk, hogy április végi virágzással megindult az akácvirágzás, amire a méh családok közel se voltak felkészülve, és egy hete tartó szél, mert azt lehet mondani, hogy egy hete fúj a szél az akácvirágzás alatt, folyamatosan kiszárítja a nektárt, nektárképződés valójában nincs, minimális gyűjtést tapasztalunk akácerdőkbe is. Az idei évben így várhatóan az utóbbi évek átlagánál jóval gyengébb akácméztermésre lehet számítani, ami a későbbiekben a mézpiaci árára is hatással lehet. Kiemelkedően indult az év az új építésű ingatlanok piacán, a vásárlóknak nagy segítséget jelent a családi otthon teremtési kedvezmény, illetve az 5%-os áfa kedvezmény, mondta el 35 perc című műsorunkban Vég József. A Magyar Építészkamara megyei szervezetének elnöke azt is kiemelte, hogy az építőiparban is munkaerőhiány tapasztalható. A megbízható szakembereket azonnal elkapkodják. Erős kezdést tapasztaltak az ingatlan piacon 2018-ban. A vásárlókat részben segítette a családi otthonteremtési kedvezmény, vagyis a CSOK, de élénkítően hatott a piacra az is, hogy a projekt tervezők 2019. december 31-éig kötelesek visszafizetni 5% áfát. Normál és ezt megelőző időszakban, ugye és általában Magyarországon ma 27%-os áfa a jellemző. Itt ha valaki lakásépítőként piacra épít lakásokat, ez azt jelenti, hogy a vételár szempontjából ma egy számlán az 5%-os áfa szerepel. Igaz, hogy a rossz nyelvek azt mondják, hogy ilyenkor azt a megtakarítást, azt a 20%-ot, azt a tüzép, vagy hát most az építőanyagkereskedők, a kivitelezők, mindenki akar ebből részesülni, ha az állam segíti ezt az egészet. Ettől függetlenül nyilván mértékadó hányada azért ott marad a lakásvásárlónál, úgyhogy
az árak elvileg kedvezőbbek, jóval kedvezőbbek, tehát 20%-os nagyságrenddel, ha úgy tetszik, az 5%-os áfa világában olcsóbban lehet lakást vásárolni, mintha ez nem lenne, vagy ha ez véget érne. A 2010 utáni válsághelyzet hatással volt a tervezőkre és kivitelezőkre egyaránt, így a munkaerőhiány az építőiparban is érezhetővé vált. Többen külföldön folytatták karrierjüket, illetve voltak, akik otthagyták szakmájukat. Így hatványozott igénybevétel jelent meg minden érintett területen. Nyilván feljövőben és erősödőben van itt a tervezés és a kivitelezés világa is, de azért nagyon sokan vannak külföldön, és a szakma krémje, legyünk őszinték, nem az itteni gazdasági életünket erősíti ebből a szempontból, tehát nagy elszívó hatása volt, bár most már valamiféle visszarendeződések is elindultak az optimistábbak szerint, ettől függetlenül a kapacitások, a megnövekedett feladatokra elégtelenek tervezésbe, kivitelezésbe, és a megrendelőknek többet kell várni, türelmesebben kell, ha jobb szakembert, megbízhatóbb referenciájú tervezőt, kivitelezőt akar találni, várnia kell hónapokat, fél évet. Jelenleg a piacon az ingatlanok felét egyedi vagy családi házak teszik ki, másik felét pedig társas házak. Ezek közül a kereslet oldalán utóbbiaknál mutatkozik növekedő tendencia. Százalékszámítás, halmazok, statisztika, sorozatok, függvények. Ilyen témakörökből kaptak feladatokat a diákok a középszintű matek érettségi első 45 perces részében. Matematikával folytatódtak ma az érettségi vizsgák. Középszinten 1256 helyszínen több mint 71 ezer vizsgázó. Emelt szinten 86 helyszínen közel 3300 vizsgázó tett matematika érettségi vizsgát. A középszintű írásbeli vizsgán 180 perc, az emelt szintűn pedig 240 perc állt a diákok rendelkezésére, hogy megoldják a két részből álló feladatsorokat. Május 8-a a Vörös Kereszt és a Vörös Félhold Mozgalom világnapja. A világszervezet 1863-ban alakult. Azóta közel 190 országban több mint 160 millió ember segítenek önkéntesei és munkatársai. A megyében nem csupán a vérradás szervezése és a szociális segítségnyújtása terjed ki a Vörös Kereszt feladata, hanem többek között anyaotthont működtetnek és különböző képzéseket is tartanak. Világszerte május 8-án ünneplik a Nemzetközi Vörös Kereszt és Vörös Félhold napját. A szervezet ügyvezető bizottsága 1949-ben döntött a világnappá nyilvánításról. A nemzeti társaságokat működtető mintegy 190 ország a dátummal az 1828-ban ezen a napon született alapítónak, a svájci Henry Dunannak állít emléket. Ő nagyon fontosnak tartotta azt, hogy a társadalmi gondokon a különböző embereknek a problémáin, a rászorultakon segítsünk. Ugye ő a szolferinói csatamezőt üzletemberként járt akkor ott, és ő akkor látta, hogy a háború áldozatai hogyan szenvednek, és ezen a szenvedésen, az emberi szenvedésen akart segíteni. Önkéntes csapatokat toborzott, és önkéntes segítőkkel tért vissza másnap a csatamezőre, hogy a sérülteket kimenekítsék onnan. Ő akkor azt tartotta fontosnak, hogy az ellátás az a rászorultság sorrendjében történjen, és ezt az alapelvet azóta is szem előtt tartjuk. Dunán kezdeményezésére a Vörös Kereszt 1863-ban alakult meg Genfben. A Magyar Vörös Kereszt 1881-ben jött létre. Megalakulását a Vörös Kereszt Nemzetközi Bizottsága 1882-ben ismerte el. A Magyar Vörös Kereszt 1921-től tagja a Vörös Kereszt és Vörös Félhold Társaságok Nemzetközi Szövetségének. A nemzetközi szervezet alapfeladata a humanitárius segítségnyújtás háborúk idején. Ma a legtöbb ember a véradás szervezéssel, a szociális segítségnyújtással és a katasztrófavédelmi tevékenységgel azonosítja a Vörös Keresztet, holott annak napi feladatai jóval sokrétűbbek. Támogató szolgáltatást működtetünk a megyében, anyaotthont működtetünk, ahova bántalmazott anyák érkeznek hozzánk a gyerekeinkkel, képzéseket szervezünk, előtérbe helyezzük az első segélynyújtásnak a fontosságát. Számos olyan terület van, ahol azon tevékenykedünk és azon dolgozunk, hogy az emberi méltóságot, az emberi életnek a méltóságát meg tudjuk őrizni, és tudjunk segíteni azoknak, akik ebben valamiféle segítségre szorulnak. A Nemzetközi Vörös Kereszt és Vörös Félhold Mozgalom 17 millió önkéntessel és 450 ezer dolgozóval működik világszerte, akik több mint 160 millió embert érnek el évente. Magyarországon több mint 1000 munkatársa, 20 ezer önkéntese és majdnem 100 ezer tagja van a Vörös Keresztnek, ők közel 600 ezer emberhez jutnak el.
Idén negyedik alkalommal hirdették meg az Önválaszt, mi segítünk című pályázatot, amelynek célja a helyi közösségek támogatása. Szabolcs-Szatmár-Bereg megyéből 3 civil szervezet jutott be a programba, köztük szavazás útján dől el, melyikük nyerje el a 400, 200, illetve 100 ezer forintos támogatást. A legutóbbi felmérések szerint 2001 és 2010 között 1747 csecsemő született Down-szindrómával Magyarországon. Ez a szám ma jelenleg a 10 000-et is elérheti. A kórkép a világon a leggyakoribb genetikai rendellenesség. Az okozója kromoszóma hiba, vagyis a 21-es kromoszóma hibás osztódása, ami enyhe vagy közepesen súlyos értelmi fogyatékossággal és testi rendellenességgel társul. A Rejtett Kincsek Down Egyesülete 1998-ban jött létre Nyíregyházán. Munkatársai 20 éve ugyanazért a célért küzdenek, a társadalmi befogadásért. Az egyesület számára most nagy lehetőség nyílt, az Önválaszt, mi segítünk kezdeményezésnek köszönhetően egy új projekt megvalósítását tűzték ki célul. A mi programunk az arról szól, hogy szeretnénk 10 iskolai osztályt, azaz kb. 300 gyereket a Csodavár Nyíregyházába invitálni, ahol fogyatékossággal élő gyerekekkel közösen játszhatnak. Ez 10 különböző foglalkozás, 10 különböző csoporttal, akár a tipikus fejlődés oldalon, akár a fogyatékossággal élők részéről. És hát azt várjuk, hogy ezek az iskolás gyerekek, akik amúgy nem nagyon találkoznak az életben fogyatékossággal élő gyerekekkel, valamilyen szintű készséget fognak, vagy rálátást fognak arra kapni, hogy hogyan érdemes kommunikálni, hogyan érdemes együtt gondolkodni egy értelmi fogyatékossággal élő gyerekkel. Az Önválaszt, mi segítünk program már negyedik alkalommal indul el Magyarországon. Az egyik nagy multinacionális bevásárlólánc Magyarországon 183 civil szervezetnek összesen 42 millió 700 ezer forintot adományoz, így támogatva a helyi közösségek számára fontos projekteket. A megyében 3 egyesület pályázott. Ez 4 országban zajlik egy időben. A programnak a lényege az, hogy helyi civil szervezeteket, alapítványokat akarunk támogatni. Mind a 3 civil szervezet részesül nyereménybe, ha lehet ezt így mondani. Az első helyezett, aki 4 héten keresztül a legtöbb szavazatot viszi el, 400 ezer forint támogatást kap Tesco-tól, a második helyezett 200 ezeret, a harmadik helyezett pedig 100 ezer forinttal gazdagodhat, és költheti el hasznosan a civil szervezet, illetve az alapítványon belül. A vásárlók tranzakciónként egy zsetont kapnak a pénztárnál, melyet az általuk kiválasztott urna egyikébe kell bedobni, így hozzásegítve a szervezeteket a nyeremények sorrendjéhez. Vereséggel búcsúzott a Szuperligától a Nyíregyházi Teke Klub. Az NTK a zárófordulóban a Salgózd TK csapatát fogadta, és a vendégek 7-1-es győzelemmel távoztak a Városi Stadion Teke csarnokából. A nyíregyháziak 5 év élvonalbeli szereplés követően ősztől az NB1 keleti csoportjában játszanak majd. Mivel a vendégek nem járultak hozzá ahhoz, hogy vasárnap legyen a mérkőzés, családi okok egészen pontosan a ballagások miatt a hazaiak több játékosukat is nélkülözni kényszerültek. Így az NTK cserejátékosok nélkül vágott neki egyelőre utolsó szuperligás meccsének. A találkozó hű lenyomata volt az egész szezonnak, a szoros szituációkból rendre a vendégek jöttek ki jobban, így a salgótarjáni ózdi vegyes csapat 7-1-re legyőzte a legmagasabb osztálytól már korábban elbúcsúzó házigazdát. Az elsősorban a hagyományoknak megfelelően rosszul alakult a mérkőzésünk, több mint 100 fás hátrányba kerültünk, függetlenül attól, hogy a Ráski Jánosnak csupán 3 fál múlott a pontszerzése. A középső sorban a Hakker Dezső 593 fával, fantasztikus teljesítménnyel megverte ellenfelét, és ezzel szállította a becsületpontunkat, míg jó magamnak is csupán 3 fál múlott a vendégek legjobb átlagával rendelkező játékosával szemben a pontszerzés. Ekkor hiába volt 60 fa hátrányunk, még úgy gondolom, hogy mindenképpen behozható lehetett volna, azonban a Magyarorsi Péter 2-0-ás vezetés bukta el a szetpontját, illetve a csapatpontját, még a Szlovenszki Attila az első 60 dobásban elég haloványan teljesített, és ott már látni lehetett, hogy nem sok keresni valunk van, és a legvégén azt lehet mondani, hogy már feladták a félünk a mérkőzést, és így alakultott, hogy 7-1 arányú vereséget szenvedtünk hazai pályán.
A nyíregyháziak 21 vereség mellett mindössze egy győzelmet szereztek. A teljes képhez hozzátartozik, hogy az NTK-nak nélkülöznie kellett legjobb játékosát, és a vereségek ellenére is akadtak pozitívumok az elmúlt szezonban. Folyamatosan ott voltunk sok-sok mérkőzésen. Volt, amikor egy fával maradtunk, volt, amikor néhány fákkal maradtunk le, de rendre 30-40-50 fákkal kaptunk ki csapatfa szinten több hazai mérkőzésen és idegenben is. Hozzáteszem, hogy a bajnokság elé már tudtuk, hogy a Szlovenszky Tibor a térműtétje után nem fog dobóállásba lépni, és őt már nem tudtuk igazából pótolni, nem lehetett pótolni, mert számunkra sem anyagilag, sem a Budapesttől való távolságunk, hogy szokták mondani, nem teszi lehetővé azt, hogy bárhonnan hozzunk játékost, és így vágtunk neki ennek a szuperligának. Mindenképpen azért fontos elmondani, hogy annak ellenére, hogy nem arattunk sok sikert egyéni teljesítményekben, amit az előző évekhez mérten tudunk nézni. Mindenki fejlődött 5-10 fát átlagban, úgyhogy ez mindenképpen fejlődés jelent. A bajnoki címet végül a Zalaegerszeg szerezte meg a Szeged és a Répcelak előtt. A nyíregyházi Tekeklub mellett a BKV előre búcsúzott a Szuperligától. Jelen állás szerint ősztől mindkét csapat az NB1 keleti csoportjában szerepel majd. Az elmúlt két évben a legjobb magyar női játékosnak megválasztott Szakmári Grétával találkozhattak a nyíregyházi Bemiskola diákjai az intézmény által szervezett röplabda gálán. Az elmúlt hónapban a német Palmberg Schwerin csapatával bajnoki címet szerző sportoló a megye egyik utánpótlás bázisának számító iskolában kezdte pályafutását. Több jubileumot ünnepel ebben az évben a nyíregyházi Bem József általános iskola, maga az intézmény 70 éves, a jelenlegi épületet pedig 30 éve használják a diákok. Az akkor ritkaságszámba menő hatalmas tornacsarnoknak köszönhetően a lány röplabda és a fiú kézilabda gyors fejlődésnek indult, az elmúlt 3 évtizedben több később válogatottsági jutó sportoló kezdte pályafutását a Bemben. Az épület adottságaira építve az akkori vezetőség, ugye Gubacsi József volt akkor az igazgatónk, úgy gondolta a vezetőség és a nevelőtestület, hogy ezt kihasználva a röplabda, a kézilabda és a játékos sport volt az a három sportág, ami elindult annak idején. Nyilván az emelt szintű angol nyelvoktatás már 40 éves lesz, tehát az már a régi épületben is működött. És azt gondolom, hogy nagyon szép eredményeket sikerült elérnünk ez alatt a 30 év alatt, a röplabda tekintetében is, és a kézilabda játékos sport tekintetében is. És ez a mai röplabda gála nagy öröm számunkra, hogy meglátogat bennünket Szakmári Gréta válogatott röplabdázónk, ugye, aki magyar bajnok is, és itt kezdte a röplabdát a mi iskolánkban. Szakmári Gréta első sikereit a Diákolimpián aratta a Bem színeiben. Azóta többszörös bajnoknak, kupagyőztesnek és sokszoros válogatottnak mondhatja magát. Jelenleg a német Palmberg Schwerin játékos a csapatával az elmúlt hónapban szerezték meg a bajnoki címet. Nagyon eleven hiperaktív gyerek voltam, és nagyon sok sportot kipróbáltam. Én itt a Bem József általános iskolában általános harmadikba kezdtem a röplabdát. Ugye a lányoknak a röplabda volt, még a fiúknak a kézilabda. Nem tűntem tehetségtelennek, hiszen az átlagnál magasabb voltam, mint a többiek, és hát ez így megragadt is, már ezt tűzöm 10x éve. A Nyíregyházával szereztem meg életem első magyar bajnoki aranyérmét, majd azt követően Békés Csabán, és most egy sikeres évet zárva a német bajnokság aranyérmét is zsebre rakhattam. Teljesen másként a röplabda, mint itthon, sokkal gyorsabb. Nem lehet évelején megmondani, hogy ki lesz a bajnok, de folyamatosan szemmel követtem, hogy mi folyik itthon az itthoni bajnokságban. És azt kell, hogy mondjam, hogy itt is egyre erősebbek a csapatok, és itt is nagyon sok a kikimérkőzés. Szakmári Gréta elmondta, hogy még egy évig biztosan marad Németországban. Az elmúlt két esztendőben a legjobb magyar női játékosnak megválasztott röplabdázó a válogatottal is szeretne jól szerepelni a következő részben hazai rendezésű Európa-bajnokságon. Most pedig híradónk végén nézzük legfontosabb híreinket még egyszer röviden. Idén szinte egyáltalán nem lesz repcemész, akácmézből pedig a tavalyi termés egyharmadára lehet számítani. Bár a repce számára ideális volt a téli és a tavaszi időjárás, azonban a rekordgyorsasággal érkező nyár és a hirtelen elvirágzás miatt a méhek a saját túlélésükhöz szükséges virágport is alig tudták begyűjteni. Az akác virágzása is rekordgyorsasággal zajlott, a virágok lassan eltűnnek a fákról. Kiemelkedően indult az év az újépítésű ingatlanok piacán. A vásárlóknak nagy segítséget jelent a családi otthon teremtési kedvezmény, illetve az 5%-os áfa kedvezmény, mondta el 35 perc című műsorunkban Vég József. A Magyar Építészkamara megyei szervezetének elnöke azt is kiemelte, hogy az építőiparban is munkaerőhiány tapasztalható, a megbízható szakembereket azonnal elkapkodják.
Május 8-a a Vörös Kereszt és a Vörös Félhold mozgalom világnapja. A világszervezet 1863-ban alakult, azóta közel 190 országban több mint 160 millió ember segítenek önkéntesei és munkatársai. A megyében nem csupán a véradás szervezése és a szociális segítségnyújtása terjed ki a Vörös Kereszt feladata, hanem többek között anyaotthon működtetnek és különböző képzéseket is tartanak. Önök a Kölcsey Televízió híradóját látták május 8-án kedden. Friss hírekkel legközelebb holnap este várjuk majd önöket. Tudósításainkat addig is elérik honlapunkon. Én munkatársaim nevében is köszönöm figyelmüket. Viszontlátásra! Holnap változóan felhős időre számíthatunk záporokkal. Kelet felől nedves, labilis levegő érkezik felénk, emiatt több felé várhatók zivatarok. Az előttünk álló éjszaka gyengén és erősebben felhős időszakok és területek váltakoznak. Zápor valószínű, helyenként zivatar is kialakulhat. Az északkeleti szél megélénkül, helyenként megerősödik, zivatarok környezetében átmenetileg viharossá fokozódik. Reggelre általában 12 fokig csökken a hőmérséklet. Holnap napközben gyengén és erősebben felhős időszakok és területek váltakoznak. Zápor valószínű, helyenként zivatar is kialakulhat. A keleti szél időnként megélénkül, de a zivatarok környezetében átmenetileg erős, viharos széllökések is lehetnek. Délutánra 24 fokig emelkedik a hőmérséklet. Fronthatás nincsen térségünkben. A következő napokban gyengén és erősen felhős területek, illetve időszakok egyaránt várhatók, több-kevesebb napsütéssel. Szorványosan alakulnak ki záporok, zivatarok. Zivatar térségében a szél átmenetileg viharossá fokozódhat. A hétvégéig még folytatódik a koranyáriasan meleg idő, a jövő héten viszont hűvösebbre fordul az idő, így akkor már a május közepén elvárható értékekre számíthatunk.